Sziasztok, itt a Champions! Nem elsőre próbálom ki. Fenn voltam évfélig, majd nem tudom, amikor jött meg. Addig fennmaradtam, ameddig ugye nem érkezett meg. Megnéztem, nagyon menő. Videón kívül megnéztem a új játékmódot, kipróbáltam egy picit, de Division Rivals-özni fogunk ma. Mert megtoljuk, megnézzük vele a Champions, és az egész videóban Division Rivals is lesz. És aki nevetgélni akar, vagy kárörvendeni, annak muszáj itt maradnia, de nem csak Division Rivals lesz, nyugalom. Mert itt van ugye Chelsea, meg Galatasaray, és Újpest meg sem néztem. Egy 125-ös font lehet szerezni. Jó, már nyitottam ilyet, de csak kisakon. Srácok, nyitottunk egyet. Figyeljétek, nyissunk. Így egyből az elején. Figyeljétek. Nézzétek, mit nyitottam amúgy, kisakon. Ne, pont 117-es. Ott a sallai. Ott a pult. Látjátok? Ott. Itt ez. A leges-legelső, ez a Akun. Na, azt nyitottam. Nézzük meg itt ezt is. Így nyilván van sallai, nézzük. Legelső bontásom. Egyből nyilván növekedik a badge. 115-ös. 115-ös. Nézzük meg a Champions-t. Na, én pont ezt csináltam meg, nem volt semmi extra. Nézzük a Galatasaray-os részt, itt nem csináltam semmit. Gyorsan lejátszom a voucherért. És utána nyitsunk egy Chelsea-set. És srácok, elfelejtettem mondani, hogy lájkoljatok és iratkozzatok fel erre a videóra. Mindjárt meg leszünk 100-an. És a 100 feliratkozónál egy hatalmas nagy videó lesz. Még nem tudom, de majd ki kell tervelnem, gyors lejátszuk ezt a meccset. Figyeljétek! Mi van? Nem működött a csettintésem. Várjatok. Kezdjük újra. Hát jó, srácok. Bevált a csettintés. Rúgtunk. Vagy ez még 3 gólt. 4-1-re. Megcsináltuk, és akkor nyitatunk egy Chelsea-t is. Let's go, kapom a vouchert. Let's go. Training transfer potot nem fogom használni, csak néha. Itt ezt begyűjtjük. Mi? Na, várjátok, nem néztem be a shopba. Azt, amilyen shopot csináltak ide nekünk. Jó, srácok, gyorsan begyűjtjük a free-t. Micsoda? Hol a free? Ti is láttátok, amit én láttam? Nincs is free. Nem tudom, én nem láttam. Jó, nem érdekel. Hogy mi van? Na várjál, mi van LB pozíción? Mert én lesokkolódtam. LB pozíció.
Gallár? Na várjál, adjuk össze ezeket? Exchange items... így. 500 nem kell. 2-ször 10 000. Srácok, nagyon durva, mennyit kapunk. Play stylos. Elfelejtettem összehasonlítani, nem baj. Nézzétek, ez nagyon menő. Új játékos. LB Legenda. 119-es. Lizaru. És várjatok, összehasonlítjuk ezt a kapust. Hát nézzem meg a pontszámait. És akkor My Players, ugye? Hol van? Casillas. Ó, nem éri meg. Jó, akkor ezt elszórjuk voucherre. 210-es voucher. 2-ször tudunk venni egy vouchert. Így. 2 voucher. És akkor hasonlítsuk össze a playstyle-osomat a nem playstyle-ossal. Tudunk rankapolni, de nem maxra. Mi van? Na mindegy. Tréning. Egy picitre tréningeljük. Őket nem. Így. 5-ös szint. Remélem tényleg jó lesz, mert playstyle-ra is jó van. Ó! Ezt még nem is tudtam. Jó. Figyeljétek. 169 centi. Mi van? Mondjuk a Gallardo az öregebb. Ja nem. Nem is játszik. Hasonlítsuk össze. A shootingja egy 17-tel rosszabb. Rakjuk be szerintem. És akkor megint egy új játék. Ja, ezt elfelejtettem mutatni, van egy Nico Williamson. Jó, nem. Rakjuk őket vissza, és a Gallardót nem tudom, hogy megéri-e visszarakni. Vagy... Srácok, ti mit csinálnátok a helyemben? Mert... basszus. Mondjuk itt vannak ilyen újak amúgy. 200. Jó, ezt a kettőt azt biztos visszaváltom. És szerintem akkor szedjük ki őket a csapatból. Ők itt is. Kiszedjük. Ó, itt a új badge. Thank you. Így. Mi? És akkor van ennyi badge-ünk, meg így 2700. Éri? Megéri? Máshol nem tudom elrakni őket, szóval megéri, mert nem fogom felcserélni. Nincsen kispadolunk. A következő játékos, akit majd legközelebb biztosan le akarok cserélni, az vagy ez a Looking kidobott pénz volt, tudom. Ja, de amúgy ez a Looking nem tudom, ez amúgy durva. De ez a Van Dijk, srácok, annyira jól védekezik.
Jó, hát akkor megint egy új játékossal bővült a csapatunk. És megmaradt a Division Rivals-em. Ollé! Megmaradt a Division Rivals-em. Miért estem le? Ezt tudja valaki? Na mindig. Kapom az összes cuccit. De miben estem le, vagy mi volt? Ó! Köszönöm szépen! Vigyétek, srácok! Én Amundo vagyok. Hogy én gyűjtögetem a gemeket, és srácok, mindent meg fogok csinálni. Tényleg mindent meg fogok tenni arra, hogy összegyűjtsünk rengeteg gemet, és egy hatalmas nagy bontásunk lesz. Egy hatalmas nagy bontás. Így ezt megünnepeljük. Köszönöm szépen, 24 000 sztotyolá! Srácok, majd videón kívül megcsinálom ezt a 5000 gemet minden nap, és lesz rengeteg gemünk és egy nagy bontás. Na, viszont sziasztok!